Na hát sziasztok srácok, ugye elérkezett ez is. Végre belevágunk a Detroitnak a Became Human végigjátszásába, igazából nem késtünk el nagyon. Hát egy pár évet, igazából majd ott tartunk, ahol ugye a játék is játszódik. És ugye ezt nyilván méghozzá magyar szinkronnal fogjuk tenni, amihez nem volt sok elvárásom, mert hát én mindent angolul játszok, és akár sorozatot is úgy nézek, szóval igazából egy kicsit így fura. Viszont ez kifejezetten jól sikerült, ahogy a streamekből és majd a videóból jön elő. És majd ott is nyilván a véleményemet láthatjátok. Kicsit megkéstünk vele, de szerintem egy frankó játékot amúgy sose késő elkezdeni, és ez egy frankó játék amúgy nagyon. A YouTube-os részekben a streamhez képest nyilván kivágom felesleges részeket, így csak a lényeg marad ugye maga a gameplay, meg a story. Szóval igazából aki ezt szeretné, nyilván itt is magára lel. Hogyha pedig szeretnél ugye ezt élőben is követni, vagy csak beszélgetni velünk, akkor ugorj be a Twitchre. Mindenkit szeretettel várunk, a chaten pedig hatalmas konferenciák vannak ugye erről a gameről, meg hasonló. Én játszottam ezt a játékot pár éve, de őszintén mondom, semmire nem emlékszek. Nagyon igazából, és ugye nyilván ez egy olyan játék, ahol van 850 ending. A részek nagyjából 1 órások lesznek, így kényelmesen végig tudjátok élvezni igazából a történetet. Nem fogom nyilván így bedobálni a 3-4 órás vodokat. És valószínűleg mire ezt látjátok, lehet, hogy már a streamen mást is fogunk játszani, de ugye nyilván a Detroit végigjátszás ez végig fog majd itt folytatódni, és nyilván egy adott idősökön fogom feltölteni. Ha tetszik a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, hype-oljátok a videót, iratkozzatok fel mindenképpen, a csengőcskét nyomjátok be, fejeljétek meg, és igazából ennyi, érezzétek jól magatokat, és jó szórakozást kívánunk! Közvetítő megérkezett. Hú, de fura magyar szinkronnal játszani. Közvetítő megérkezett. A közvetítő. Hopp, akkor már mi is vagyunk. Na ezt itt szoszi. Ne, várjon! Nem hagyhatom ott! Semmi nagyon lészek belőle vannak. Philip Jones, Philip Caroline, Philips Emma. Örülök. Nice to meet you. Nika halhá. Így vergőrök egy lómeccs után. Mentsük csak meg. Rendesek vagyunk. Szoftver instabilitás. Könyörgöm, mentsék meg a kislányomat! Várjunk! Egy androidot küldenek oda! Rendben, hölgyem, ideje menni. Ezt nem tehetik! De hát... Miért nem egy élő ember megy oda? Ne hagyják, hogy a Miért vesztegetjük az időt, hogy egy androidot küldünk tárgyalni? Az a szemétláda bármikor leugor az a tetőről. Amúgy ez olyan kemény, bazzag magyarul. Amit he. Leszarom! Az embereink csak a parancsára várnak. Keresd meg Ellen századost. Ez az, nem? Picsába! Ezt nem hiszem el. Vagy rendesen jó. Ellen százados? Connor vagyok. A Cyberlife által küldött android. Mindenre lő, ami csak mozog. Már 2 emberemet is eltalálta. Könnyű lenne leszedni, de az erkély szélén van. Ha lezuhan, akkor a lány is. Az gatya. Érzelmi sok. Esetleg korábban is viselkedett már furcsán? Fogalmam sincs. Mit számít? Információra van szükségem, hogy segíthessek. Tudja a nevét? Ide figyelj! A gyerek megmentése a legfontosabb. Szóval kezdj valamit azzal az androiddal, vagy én fogok. Aha, bátyja, az nagyon gót. Értelmez a történeteket. Túlszmentés minden áron, keresd meg a tours. Aha, egy weapon. Aztán a jobbkar kúzom mozgatásához. Aha. MS-8 talán Black Hawk. Az igen. Rekonstrukció. Hát kivette a pisztolyt, gondolom, maga lőszert. Deviáns elvette az apa fegyverét.
siker valószínűsége. Értem ez a történetet. Mert merre van az erkély? Gondolom, amerre néznek, nem? A szobában biztos van valami. Az igen. A gyermek nem hallott lövéseket, az legalább jó. Hú, de komoly ez az asztal, há. Hú, az érintő panel. Ő Daniel, a világ legmenőbb androidja. Köszönj, Daniel! Lekör. Te vagy a legjobb barát. Na jó van akkor. Válunk kell. Ezek szerint szerethette az androidot. Fölött egy párbeszéd művelet gyakran hasznos. Hát ez nem rossz amúgy, igen. Valami van még? Ha, erre van valami. Sem tudok benézni oda? Túlszobája átkutatva, jó. Ezek a kameraváltoztatások, ez fú de felidegesít. Ó, a fatter az nem néz ki jól. A fatter az nem néz ki jól. Maradjunk annyiba. Lövedékek okozta seb. Elhunyt Film John, meghalt a fater. Hát mondjuk, biztos nem lepihent. Végzetes a sérülés. Most át körülbelül. Az igen. Faternek reszeltek, lepihentek kicsit az öreg. Tehát itt ült. Apa tartottan kezdtek el új nyomra vezető jel kereséséhez. Aha. Jó! Fatert ezt jó kiiktatta, de ami kiesett a kezébe az a lényeg akkor ezek szerint. Ott esik, aha. Ott van, aha. Azt el kell kérni. Az AB700-as modellre vonatkozó rendelését regisztrált. Aha, le akarták cserélni. Az gatya. De kemény, hogy ilyen... Apple Pay-en most már tudnak venni androidokat a... Jaj, jaj, jaj. Ember a földön? Gyorsan kéne kapcsoljuk ki. Jön, ahogy még leégjen a ház is. Család vacsorázni készült. Lehet egy kicsit gyorsabban sétálni, majd örülnék. Szolgálba lé DPD. DPD futár szolgált, most már rendőrség is. De ő is visszalőtt. Nem akartam ellenőrizni megint. Készen állunk. Mire várunk? Gyermekméretű cipő. Megint át. Conor McGregor mit művel? Hát ő mindent átnéz, bátyja. Ő szagmintát vesz. Olyan az, mint a Dr. Csont. Mondom. Friss kék vér, hát akkor megsérült az android.
PL600. Nem tudom, az mit számít. Örülünk. Na még mit kell? Keresd meg a túsz megmentés minden áron. Van még... Itt van valami? Valami, hogy tudjuk elemezni. Lengyel 600-as. Ja, rekonstruálni kell ezt is. Ja. Használni jobb kart a kamera mozgatásához. Ja, végig... Juuu, bezd meg. Render meglőtte a deviánst, igen, utána ő visszatámadt. Gatya. És itt pedig... Beesett a fegyver oda. Hát az amúgy annyira engem nem érdekel, gondolom az őszintét. Erre a szarra emlékszel? Én emlékszek sok mindenre, erre részre még talán. Mit tudok még? A hűtőbe belenézni? Én nem tudom, mert amikor kijött, akkor játszottam. Az első eset, hogy egy android szándékosan kioltotta egy ember életét. Minden jel arra mutat, hogy a kommandósok rohamra készülnek. De amúgy rendesen jó a szinkron, esküszöm. Alig egy órája történt, hogy egy épület tetején túlszul ejtettek egy kislányt Detroit belváros. Jó van. De bazd meg, hát van még, keresd meg a túsz. Hát a túsz az ott van, bazd meg kint. Nézzük csak meg. Oh. Túsz megtalálva. Az most ez mivel jobb? Vagy... Most a pisztolyt is vegyük fel. Tegyük le a faszomba. Na idegesítő, nem tudok sprintelni egyébként. Jó, hát már összeraktuk a képet, mi történt. Venni akartak egy androidot. Venni akartak egy androidot. Azt majmot le akartak cserélni. Na ezt most intézzük. Jaj! Jaj! Vissza! Ne gyere közelebb, vagy leugrom! Ne, kérlek, ne, könyörgöm! Nem geciznek. Hello, Daniel! Honnan? A nevem Connor! Honnan tudod a nevem? Sok mindent tudok rólad! Csak segíteni szeretnék! Óvatosan így előre. Én is érzünk. android vagyok! Akár csak te! Tudom, mit érzel! Mégis mit számít, hogy te is android vagy? Őket szolgálod! Fogalmat sincs róla, hogy mit érzek! Emma és te. Tudom, hogy Emmával közel álltatok egymáshoz. Úgy érzed, elárult, de semmi rosszat nem tett. Hazudott nekem! Azt hittem, szeret. De tévedtem. Épp olyan, mint az összes többi ember. Daniel, ne! Le akartak Hópály. cserélni. Erre te dühös lettél. Ez Bátyák történt, jól igaz? lepihentek. Azt hittem, családtag vagyok. Kérlek. Azt hittem, fontos vagyok. Kérlek, segíts. Játékszerűk voltam. Amit eldobhatnak, ha ráuntak. Kusol picit. Realista. Rokon szenves. Figyelj! Tudom, hogy nem a te hibád. Ezek az érzések, amiket érzel, csak hibák a szoftveredben. Nem. Erről nem én tehetek. Én nem akartam ezt. Szerettem őket. Tudod? De nekik semmit sem jelentettem.
Számukra csak egy szolga voltam! Nem bírom tovább ezt a zajt! Mondd meg a helikopternek, hogy tűnjön innen! Nagyon megoldjuk. Nem kéri semmi helikopter. Tessék! Megtettem, amit kértél! Megoldjuk. Bizalom, utolsó esély, racionálás. Bíznod kell bennem, Daniel! Engedd el a túszt és ígérem, minden rendben lesz! Jó, nagyon jók vagyunk, gyerekek. Azt akarom, hogy mindenki menjen el! És egy autót is akarok! Amint kijutok a városból, elengedem! Bazd meg, valami nem jó. Kompromisszum. Ez nem lehetséges, Daniel! Engedd el a lányt, és ígérem, nem esik bántódásod! Maradt egy Nem szári. akarok meghalni. Nyugtassuk meg, önfeláldozás, igazság. Nem is fogsz, csak beszélgetni akarok. Semmi Jó. nem történik veled. A A szavamat legnagyobb adom. túlsztárgyaló vagyok. Ebben. Bízom benned. Hiba. Tyú, na neki reszeltek. Intéztük. Amúgy meg lehetett volna menteni? Hazudtál nekem, Connor. Meg lehetett volna menteni, hogy ne dögöljön meg? A küldetés sikeres. Connor saved them, a play the folyamat ábrája. Jó, mesterlövész lelőtte a deviánst. Hát jó van. 2038-ban mondod, vicc, már 10 év, azt ott vagyunk. Model AX400 reboot, memory leszett loading. AI engine. Oh. Ez itt a legfrissebb modellünk, az LT600-as. Kiváló háztartási kisegítő. Gyere, Zoé, menjünk! 200 nyelvet beszél, és az általános iskolától az egyetemig ellenőrizni tudja a gyerekek leckéjét. Hűha! Életem, ez csodásan hangzik. Pontosan ilyen kell nekünk. Mit is mondott? Mennyibe kerül? Alkalmas. Jelenleg egy különleges ajánlat keretében minden darabot $7999, 48 hónapos kamatmentességgel. $8000, 70 ending Ez a van. modell minden ház körüli feladatot ellát. Kifest, kertészkedik és mindent megjavít. Éjszaka megfigyelésmódra vált és apultja a segélyhívó szolgálatokat. Elnézést, mennyibe kerül az? Az EP800-as kissé drágább, azonban sok egyéb funkciója van. Köszönöm. Kissé drágább egyéb funkciók. Nem tetszik ez a pasas? Itt Aha. is van. Nem volt egyszerű szegényt megjavítani. Nem mondom, elég jól tönkrement. Mit is mondott, mi történt? Elütött egy kocsi. Hülye baleset. Ó, értem. Most viszont olyan, mint újkorában, viszont vissza kellett állítanunk. Azaz, töröltük a memóriáját. Remélem nem baj. Nem baj. Rendben. Adott neki nevet? A lányom igen. A X400. Regisztráld a neved. Kara. A nevem Kara. Kári. Sony Interaktív. A nevem Kara. És én vagyok. Amúgy nagyon durva, hogy 12 év kell ehhez, és mi is itt fogunk tartani egyébként, hogy 2038, bár nem hiszem, hogy ilyen androidok lesznek, már AI az van. Durva, hogy száll az idő.
2038. Eminem nincs itt. Mert Detroit ilyen. Mondjuk ha ilyen autók lesznek 2038-ban, rég rábasztunk. Nagyon szép ez a játék amúgy még mindig. Hát akkor rábasztunk. Because of Android, az mondjuk kemény. Hát ja, mennyi ilyen munka lesz majd ugyanilyen szituációban. Meg is Walking Dead is van, ahogy látom. Na, olyan durva egyébként, hogy már lassan tényleg itt tartunk. Két 38, number 5. Hopp, ez egy másik, ez a harmadik. Hogy hívták ezt? Várjál már. Így a... Ezt hogy hívták? Nem is tudom. Szeretne hazamenni? Aj, de szép az a játék. Ennyi elég volt egy napra. Várjon, hadd segítsek önnek. Ó, nagyon köszönöm. Tech Addict. Tengeri védőfal. Meg azért az kemény. Hozd el B8 néven rendelést a Berlini festőben, menj a Berlini festékboltba. Nem lehet itt szétnézni amúgy, vagy csak telébe straight to oda kell menni. Haj, nem lehet sprintelni, ez nagyon felidegesít amúgy. Várj a zöld lámpára. Csináld meg. Beszarok. R2 megnyomása, használd a GPS-t. Mit szingetsz? Mikor akarjuk? Most! Mit is akarunk? Nincsek be az androidokra! Mikor is akarjuk? Most! Az androidok elveszik a munkánkat. Az Andorra. Ez egy szomorú játék. A gépek figyelnek minket. Hát kajakra szín. Munkát akarunk. És a sötétben lapulva csak arra a percre várnak, hogy a helyünkre lépjenek. Hisz megíratott. Lelkesedjünk a vér után. Van good ending. Rejtezzünk el az ártatlan ellen ok nélkül. Az Úr nem hagyja majd, hogy ez megtörténjen. Nem engedi, hogy tévútra vezessék a gyerekeit ezek a mesterséges démonok. Mit bámulsz rajtam, te démon? Tudom, ki vagy. Átlátok rajtad. Tesó, Te ez vagy izé. az, aki szabadjára engedi a gonoszt. Martin Luther King, azaz. Te vagy, ki Az elpusztítja új Detroit generációs városát. Martin Luther King, azaz. Peace sign, mindjárt megy a peace sign. Testvéreim! Fordítsuk hát! Na jó, engedjetek a bótba. Vessük mágiára az androidokat! Amúgy rendesen jó a magyar szinkron, no joke. Végjen mind!
Jó érzés magyar, vagy ilyen játékot játszani magyar szinkronnal. Bosszú álló modell. Mert hozzá ez a Bellini Paints, azaz. Kurva jó amúgy a magyar szinkron. Hello! Azonosítás befejeződött. Na, mi... A 847-es számú Frank rendelés. Ocean 64 dollárt kérnék. Erősítse meg a fizetést. Hopp, Apple Pay. Fizetés megerősítve. Apple Pay. A tranzakció sikeres. De egyébként akkor már mi előrébb járunk, mert nálunk van csomagpont. Nálunk van Alza Box, náluk nincs, náluk még mindig be kell jönni ide. Csak szólok. Na, engedj ki. Van még valami? Nálunk van Alza Box, Fox Post, azért lehet itt azért. Tehát itt azért le vannak maradva. Ezt már kell mennénk. Menj haza busszal. Vissza. Ne legyél ideges, azért nem tudsz írni. Van egy érzésem, hogy itt lesz. Az androidok Aha, gondoltam, hogy belénk fognak Hová mész, kötni. bádog ember? Nézzétek, csak ide tévedt a gyócskavas. Na, hol a tisztelet? Nézzétek ezt a kis szarházit! A munkánkat elveszi, de lábra állni nem tud. Fogjuk le! Levele a földre! Kapjuk el ezt a Jó, nekik most végig van. Ez átérzés! Most megkaptad! Most megkaptad! Te aljas munkatól vagy! Ki vele? Igen! Nem nézte sehová. Most megmutatjuk neked, hogy mit érdemes. Igen, szúzzuk szét. Csináld! Jól van. Elég legyen. Hagyják abba. Itt van Fosőrmester, meg is érkezett. Fosőrmester, háznál van. Ha megsérül, Képbe meg van, kell nem keretbe. bírságolnom. Legközelebb a maga munkáját fogják elvenni. Jól van. Gyerünk, indulás. Fosőrmester. És folytatják tovább. És folytatják, bazd meg.Dig elment a busz, há! Elment előttünk a busz. Hopp, a volán. Jegyeket, bérleteket. Lehet viccelni? Boszki. Az emberek is nagyon komoly erre a Frank Ocean. El tudom képzelni. És ebből mi az, amit tudtunk volna még kihozni? Tehát... Ja, voltak ilyen cikkek még? Na, bazd meg. Na, 2038. november 5. Az ugyanaz a nap. Ja, megint a Karával vagyunk. Márkusz! Tényleg úgy hívják, a Márkusz. Márkusznak hívják ezt a gyökeret.
Nem is tudom, melyik volt a legjobb karakterem, hogy már nem emlékszek. Menj Toddhoz. Gyere már! Kussolj be! Fog be kicsit. Nem nézted végig? Én talán végigjátszottam, de semmi emlékem. De bazdmeg 8 éve jött ki ez a game. Hétig nem voltál, így nagy a felfordulás. Te csinálod a házi munkát, te mosol, te főzöl és te vigyázol. Bassza meg, hol a felében van az a vakarcs? Alice! Alice! Alice Csodaországból? Hát itt vagy. Ez itt Alice, te vigyázzol rá. Lecke, ellenőrzés, fürdetés, meg ilyen hülyeségek. Világos? Igen, Todd. Kezd ide lent, aztán menj az emeletre. Kezdj ide lent és menjünk az emeletre? Jó, van, megbeszéltük. Találjon az környezet feltérképezéséhez. Hát akkor takarítani kell, bazd meg. Csóró Alice, ja. Na, jön is lefele, már sompolog lefele. Hopp, hopp, hopp. Szevasz. Menjünk csak mosogatni. Igen. Mi be lehet olvasni? Mosogatógép, hiányzó komponens 573B. Talán. Ja, Attól csak függ, mi így? kéne. Hopp, már is megrendeled holnapra, az a boxba leled, hogy mi a fasz? Ja, tudok szerezni. Csórod dolgozni, nem tetszik a játék? Hát ja. Aha. Jaj. Meg lesz. Akarok dolgozni, hát nem is jó. Tudod, hol. Rendben. Fudulták mosogatni. Bátya kap levegőt hátul? Szia, Alice. Na mit esznek ezek, há? Sárga répát szétkenték? Vagy mi a fasz? Kara! Igen, Todd. Hozd nekem egy sört! Más. A francba. Jó, akkor én is tudnék élni. Amúgy én frankó lennék vele amúgy. Mármint úgy értem, hogyha az androiddal. De még rendesen ilyen élő szereplős meccs van. Nagyon durva. Azt az eget. Ez amúgy menő. Na mi van még itt? Rendrakás? Úgy láttam azért... Hokit nézel? Azért jó világon meg kell adni. Úgy biztos vagány. Szemét összeszedése. Hát akkor szerintem az egész nap bele kell, hogy teljen. Tudod, oda fog menni és mondani fogja, hogy menjek a tévé elől. Merem állítani. Ezek meg 50 forintosok gyerekek. Jó. Hát ezt nem bírnám játszani, mert nagyon beteg az a sport. Tipikusan legális verekedés. Innen be kéne trickshotolni? Alice, nyisd ki a kukát! Egyszer agyonvertem valakit. Hát ja, ott vagy te, téged vernek agyon vagy te? Amúgy jó cucca.
Sürgős feladatok, szemét kidobva. Bassza meg! Itt is van ilyen cikk, Dick. Normális vagy, gyerek? Android töven kívül kell lehelyezni. Hopp, átigazolás, ez transfer már. Izrael áldozat a kínai földrengésben. Ez olyan durva egyébként, hogy ilyeneket raknak bele, meg ilyenek. Mi a fasz történt? Hey! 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 Ez mi volt, Todd? Todika! Egy kibaszott rémálom. Tegyem a kenyérbe, Todi. Mit dolgozunk? Mi a fasz csinál? Hey, hey, hey! Hát ez nagy rendrakás volt. Ide még egy android se elég. Készen van, tégy jelentéstől aktiváld a porszívót. Mi volt még? Elnézd a hátsó kertet. Menjünk oda is. Felfedezzük, hova lehet hullát rejteni. Ja, semmi. Emánkert! Na itt is sem lehetne uborkát ültetni, bátyja. Itt lehetne. Még paradicsomot is, mi szállnak ingere. Hívjátok ki a gemátét, hívjátok ki? Kezdődön a ruhát. Na, 2038. Mi a fasz? 2038-ban vagyunk, azt még mindig izé van. Még mindig így kell szedni a ruhát. A szennyest. Micsoda? Mekkora content, mi? Hallod, mi a helyzet? Játszunk, hátsó udvar, iskola. Szeretsz itt lenni? Húzz az Alice, ez nagyon izé. Időjárás, iskola, játszunk. Szomorúnak tűnsz. Szeretnél játszani? Kárának de jó hangja van. Na hát ez fasza. Jót játszottunk. Haragszik rám. Szennyes újramosása. Egyébként mindig ott tartunk 2038-ba, hogy ugyanígy meg kell ezeket csinálni. Tehát annyit nem fejlődött a világ, csak AI lett. Aha! Aha! Hoppá! Hoppá, hoppá! Hoppácska! Ne nyúlkálj a cuccaimhoz. Dick, most ne akartam, Dili. Sajnálom, Todd. Jobb, ha nem avatkozol bele a dolgaimba, különben ideges leszek. Akarod, hogy az legyek? Pipázik a Todd, pipázik a Todd. Crack pipa. Crack pipázik a Todd. Pipás, Todd, pipás. Még azt a buzi porciót kell bekapcsolni.
NLC. Hát erre te sok mindent kér. Rendet raktam ezen a szinten. Fent folytatom. Csináld a dolgot, de engem ne zavarja. Azért is a tévé előtt Menj már el az útból! Kurva anyára. Sajnálom, nem fordul elő ismét. Tudtam, hogy bele fog szólni. Tudod, ez nem éppen a legrendesebb, meg kell mondanom az őszintét. Ezt végig kell olvasnunk. De mi a... Mi a fasz? Travis Scott. Most ezzel is tudunk beszélgetni? Larissa. Aranyos játék. Hogy hívják? Kakukkfű. Én úgy hívnám. Menjünk fel, felső szint kitakarítása. Ez premium gameplay. Takarítás szimulátor. RDR 2 végigjátszás, azt soha többet nem fog játszani, ezt végigjátszottam és akkora éket vert a szívembe. Mai napig gatyán vagyok. PS-en kijátszottam és az nagyon kemény volt. Ott elbőgtem, sírtam magam, vetettem magam majdnem a föld alá. Fú, nagyon kemény volt. Na most a szellőztetés, az biztos ilyen dögszag van. Tévét be kell kapcsolni. Megvettem az ágyat, várjál. Na azt a klipszet most bevágnám, megmondom az őszintét. Direkt szobájában nem kell helyet rendet rakni? Csak ennek a csövesnek? Vagy ő még fiatal, ő még tudja? Na ez ma utópia, bátyja. Ez már Travis Scott. Megint az átigazolások. Android irányító. Na azt én sosem érteném meg. Az élet ára. Ez kuka. Antidepresszáns. Viselkedési zavarok. Aha! Azért azt jó tudni, hogy ott van. Bármikor jól jöhet. Rendrakás. De jó ez a gitárta. Ez nem is lenne olyan majom. A gún ott van. Az Alice az úgy sétálgatott. Hoppá. Mint hogyha valami lenne. De szellem lenne, esküszöm. James Gunn. Dick, Thierry Henry. Először is kosárlabda. Miközben a Gears az esti meccsére készül a Denver ellen a Detroit Cyberlife arénában. A liga vezetősége tárgyalásokat folytat, hogy engedélyezzék-e a csapatonkénti egy Android játékost. A vita arról zajlik, hogy itt van a Titi. mérkőzéseket eredményez-e, vagy az első lépést jelenti az emberi játékosok lecseréléséhez. A Cyberlife közölte. Dick Pocahontas. A felmérések szerint idén októberben újabb 225 000 munkahely szűnt meg, így a munkanélküliség 37%-ra emelkedett. Warren elnök asszony ma beszédet tartott a Cyberlife új üzemének megnyitóján.
Az eseményen ismét méltatta a CyberLife-nak az Egyesült Államok gazdaságában betöltött szerepét. Továbbá bejelentette, hogy a Honvédelmi Minisztérium 200 000 harci android egység felállítását tervezi. Amúgy ott meg jó is, ott még amúgy meg is adom a honvédségbe, ott meg jó is. Mármint katonának. Magának nem az embereknek az élete megy. Csak adassam már, akkor se tudják dolgozni. Vigyázz! Dick. Úgy látom, valaki nem vette be az antidepresszáns, gyerekek. Hopp, kult meg is oldottuk. Takaríts ki a fürdőszobát. Ideges a 10-es. Hát ja, nem vette a bogyókat. Hol a tisztelet? Az igen, az egy olyan felmosó. Tyson? Mi a Wookie? Mi a Wookie fel? Hopp, jaj! Sorry. Csak szeretném rendbe tenni a szobát. Nem tart sokáig. Rendben, Alice? Úgy látom, szeretsz olvasni. Mi a Wookie? Há! Ütefúró Makita. Előtt egy párbeszédet, megvetjük az ágyat. Ekkora rendesek vagyunk amúgy, gyerekek. Ott legalább el tudunk menekülni, hogyha vaj van. Valami, van egy olyan érzésem egyébként, vagy összesen, hogy tényleg nem emlékszek semmire. Pár dologra emlékszek belőle, az eleje volt. Országban. Dick. Hát persze. A lakat a menekülésre, ja. Jó, hallottam Alice Csodaországban. De semmire nem emlékszek. Egy-két dologra emlékszek. Az endingre emlékszek, hogy én melyiket kaptam. Hogy jutottam el, fogalma nincs. Tényszerű, barátságos, diplomatikus. Biztos barátok voltunk, mielőtt megjavítottak. Talán újra azok lehetünk. Anya, a Kara név. Apukád szerint te választottad a nevem. Kara. Tetszik. Miért pont ez? Jó endinget kaptál? Hát nem halt meg senki. Mesélj magadról. Mik a hobbiaid? Nem halt meg senki, menni? mert az volt, hogy énekelnem kellett, és akkor elhitte az elnök, hogy mi jó arcok vagyunk. Anya? Mi van anyukáddal? Jó, ezt lehetett kellett volna megkérdezni, bazd meg. Hazaér. Gatya. Ezt jó elbasztuk. Hopp. Hoppá. Ja, itt lesz a mama. 4 level lóhara. Tegyük is le. Ott van Todd, anyuka, meg a gyerek. Ez szomorú amúgy. Ennyire lezűlött a Todd. Mondom, meghalt anyu. Aha. Agyonverte a
Karát leszakadt, az fasza. Hát ja, valami gondoltam, ami ilyesmi volt. Az meg... Tottól új utasításokat kell követelni. Jó van. Mit csinálsz? Csak játszom. Játszol. Tudom, mire gondolsz. Arra, hogy az apád egy senki. Igaz? Persze, általában én is ezt szoktam gondolkodni, hogyha éppen a plüssöket, hogyha lenne egy plüss, én így forgatom, teszem, veszem, jobbra megy. Persze, erre gondol. Egy vesztes. Ez csávod. Nincs munkája, hogy eltarthasson. Szerinted nem próbálom ezt helyre hozni? De bármit is teszek, jön valaki és kurvára keresztbe tesz! Na, azt is vissza kell rakni. Tudom, mit gondolsz róla. Vissza kell rakni, Kara. Gyűlölsz engem. Gyűlölsz, nem igaz? Mondd ki! Gyűlölsz! Ez nem komplett. Istenem, mit művelek? Sajnálom, kicsim. Sajnálom. Tudod, hogy szeretlek, ugye? Tudod, hogy szeretlek. Ez a disztópia, testvér. Nem tudom, mi ez a disztópia. Ennek a résznek ugye ennyi lenne. Igazából köszönjük, hogy betekintést nyertél a mi kis világunkba. Hogyha kíváncsi vagy, mi történik a következő részben, akkor hogy már beszéltük az elején, és iratkozz fel, nyomd meg a csengőt, meg üsd meg a hype gombot így jó komolyan. Élőben pedig ugye Twitch-en találkozunk, ott pedig ugye nyilván ott megy a hűlés is rendesen, ahogy látható volt a streamben is. Köszönjük, végignézted, aztán majd Tali, addig meg Hali.